Versenyről? Igen. Hát igazából ez a verseny úgy sikerült, hogy szerettem volna 80 méteres a győzelem, ez volt a cél. A mozgásom az nem állt össze, az nagyon nem volt a toppon. Ez benne van annak, hogy egész héten edzettem, tényleg fáradt vagyok, tegnap is délután edzés, és ide autókáztam. Sajnos itt délután van 3 óra, több mint 30 fok. Ez egy kicsit nyomasztó, hogy az ember nem tud így az egész 6 dobásra rákészülni. Ahhoz képest ez egy jó eredményt tartamos jelenleg. Nagyon jó szériád van eddig. Melyik versenyt emelnéd ki az eddigiek közül, ahol úgy érzed, hogy már majdnem minden stimmelt? Hát igazából ugye Osztravában, ha dobtam volna tovább, akkor úgy érzem, hogy 83 méteren legyen csúcsom, de ezt nem szerettem volna igazából most ott megdobni, mert lehet, hogy az egy kicsi korai lett volna. Ott abba kellett hagyni a versenyt, éreztem a mozgást, ugye ezt kell rögzíteni magadba, a következő versenyekre ez megy is, de hát mindig van valami kicsi apró gond, baj, ami miatt ez nem megy, ugye kisebb húzódások, de most már rendben vagyok, hála Istennek, és közelről az olimpia. Jön Helsinki, és utána mi a program? Hát ugye most az EB az egy ilyen főpróba az olimpia előtt, és utána egy ilyen 20 napos edzőtábor Portugáliába, és utána az olimpia. Igazából lesz még egy állapotfelmérő versenyen, majd vagy Madridba, vagy Svájcba, még nem tudom, majd meglátjuk, és igazából ez a terv, talán az olimpia. Jó, köszönöm szépen.